találkoztunk a lányok, amikor az egyik barátnőnk furcsán viselkedett. Sziasztok! Neked mi bajod? Ezt figyeljétek, mit tudok. Na, kérlek, ez nagyon idegesítő, kérlek, ne! Kérlek, ne! Nyugi. És mi bajod van, és ezt hogy tudod? Mi van, te varázsló vagy mi? Igen. Persze. Hát, mindegy. Kérlek, ne! Fáj a felmegyek aludni. Én is. A fejem. Jó van, ne sídd már, nem vagy kisgyerek. Nem tudtam kámítani őket. Zafia! Mi bajod? Add már oda telóra. Minek? Nézni akarom a filmet. Nem. De kérlek. Nesze. Várjál. De várjál, állj már. Minek adod neki oda telóját? Már néznek ki a filmet. Úristen. Mindegy. Na. Most kell a kész. Jaj, most ezt el kell gyorsan rakni. Brigi! Jaj, mi bajod? Fáj a fejem. Játszunk? Mi? Nézzük a filmet, vagy élőzünk. Balon vagy hagyd már? Maradj itt! Oké. Sziasztok gyerekek! Sziasztok gyerekek! A mai nap meg fogjuk ölni ezt a csaj. Hogy? Igen, úgyhogy gyere erre az oldalra. Kérlek, engedjál. Ez nagyon érdekes, haladj már. Kérlek, haladj. Nincs szívem. Tudtam, hogy ilyen érzékeny leszel. Csak vicceltem. Kérlek, ne. Na, így kell befogni valakinek a száját. Na lássátok gyerekek, így kell megölni valakit, akit utáltak. Na de csúsztok! Hú, végre. De ezt valahogy el kell raknom neki. És most el kéne rajtani a haltestet, de hova? Nem tudom sehova, mert be van zárva az ajtó. Mit csinál? Reggel. Óne. Hova bújjak? Ide. Hú. Jaj.